Tisztelt meghívottak, kedves gyülekezet! Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves jelenlévőt a Zsoboki Általános Iskola tanári karának nevében diákjaink ünnepi műsorát. Újra közeleg a karácsony szent ünnepe. Az adventi műsoron már a 4. gyertyát is meggyújtottuk. Jézus születésének napjára készülünk. Az adventi várakozás időszakában szívünket és lelkünket is felkészítjük erre a szép ünnepre. Jobban várunk a csendre, a nyugalomra és azokra az értékekre, amelyek a hétköznapok rohanásában gyakran háttérbe szorulnak. Bár napjainkban az ajándékozás igen fontos momentuma az ünnepnek, a karácsonyi csodája mégsem. Ez az ünnep, melynek valódi tartalma elevenen él még ma is. Míg az advent a reményteli várakozás ünnepe, a karácsony maga megvalósult és beteljesült csoda. A megváltó születésének napja, aki fényt hozott világunkba. Kívánunk, hogy ez a fény, a szeretet lángja ne csak néhány napig az ünnep ideje alatt égjen, hanem a hétköznapokon is. Végezetül Szilágyi Domokos soraival kívánok mindenkinek áldott ünnepet. Mint szomjazónak a pohár víz, úgy kell mindenkinek kis melegség. Hisz arra született az ember, hogy szeressen és szeressék. S hogy ne a hóban, csillagokban, ne ünnepi foszlós kalácson, ne díszített fákon, hanem a szívekben legyen karácsony. Most pedig fogadják nagy szeretettel az 1-4 osztályosok a Gyermek és a Király című jelenetét, majd az 5-8 osztályosok ünnepi műsorát. Denn geteilte Freude ist doppelte Freude. Weihnachten nähert sich. Wir bereiten uns langsam auf das Fest vor. In der Adventszeit sehnen wir uns nach Stille, Ruhe und nach all denjenigen Werten, die in den hektischen Tagen in den Hintergrund gedrängt werden. Das weihnachtliche Wunder zeigt uns, was das Wertvollste im Leben ist. Gottes Liebe. Sie überwindet den Hass wie das Licht die Finsternis. Wir feiern die Geburt Jesu und sind davon überzeugt, dass er unser Retter, unser Licht ist. Darin liegt die wahre Stärke für Weihnachten. An dieser Stelle möchten wir Ihnen herzlich danken, dass Sie unser Fest noch schöner machen. Vielen Dank für die Geschenke, für die ständige Unterstützung, die Zsobok bekommt. Möge Gott Sie segnen. Ich beende meine Begrüßung mit einem Zitat von Gudrun Kropp. Die Adventszeit beginnt in den Herzen eines jeden Menschen. Licht ist etwas, das sich im Inneren entfaltet und nach außen strahlt. Mögen wir alle solche Lichter sein. Nun empfangen Sie liebevoll das Weihnachtsprogramm der Schulkinder. Erstens folgen die Schüler der Primärstufe und danach die Schüler von der 5. bis der 8. Klasse. Kisded alakjában érkezik a király, és titkos fény csillan minden ember szívben, glóriát zengenek a világ mindenségben. Az emberi fészkek lassan melegszenek, karácsonyi béke melegíti őket. Az emberi szívek hevülni kezdenek, mert bennünk dobog a mára kisdedi szeretet. Régen, nagyon rég, 2000 éve, titkos suttogó karácsony éve,
Valahol messze, idegen tájon, nagy csoda történt a bús világon. Nem nagyvárosban, Puskálójóban, kicsi faluban, kis istállóban, 2016 éve lesz nem sokára, hogy valaki akkor jött a világra. Kis istállókban mennie kellett, fényes házakban nem adtak helyet. Be nem fogadták, kérte hiába, kicsi jászolba jött a világra. Pompája nem volt bíbor, sem skarlát, durva szalmára vetették ágyát. Mégis a csendben szíved, mert ez a gyermek királyfi volt. Senki sem tudta, mégis az éjbe, üstökös támad ragyogó égbe. Még sohasem látott ilyen ragyogó égi világon. Ragyogó égve a ház felett, a kis királyfi rámpása lett. Körül a földön még alig tudták, hogy angyalok hirdették útját. Előtte régen, sok ezer éve, próféta szólott róla regélve, s nehéz harcukban, hogyha megálltak, régi emberek csak őre elvártak. Karácsony éjszakáján valamikor régen, 1000 csillag égett fenn a sejmes égen. Sötét éjszakában, rögzítve a nyája, békés szívű csendes pásztorok tanyáztak. Aludt már a nyáj is csendben elpihenve, csak egy-egy halk gondult meg a csendben. 1000 csillag égett fenn a sejmes égen, sötét éjszakában fénylő csodaszépen. A tűz körül halkan pásztorok meséltek, estéjén karácsony első ünnepének. Hála legyen Istenünknek, megsegített ma bennünket, munkánkat ma elvégeztük, nyugalomra is térhetünk. Csendes, mint a szent némosság, minden elszegítsen világ. Sötétség és nagy csendesség, nem csodás enném a vidék. Eszembe jut édesapja, ő mesélte egy éjszakán, mikor egyszer nagy csend lészen, Isten akkor csodát teszen. Király jön el fényességből, akkor menj lesz bűnös földből. Ő fog minket megváltani, örök békébe juttatni. Neki szent lesz majd a neve, pogányok borulnak földre. Én is tudom ezt a jó hírt, mely bajunkra hoz majd gyógyírt. Ám ki tudja, kérjük meg, hogy az ember változzon meg. Menj legyen a bűnös földből, angyal legyen az ördög. Ó, bár jönne hozzá békés, megismernénk, köt követték. Mennénk vele bárhova víz, boldog, amit ilyen elvisz. Sím egyszer hirtelen égből alászállva, nagy fényesség támad ott az éjszakába. Angyalok jöttek, dicsőséggel teltek, pásztorok mellé szépen énekeltek. Azon a csendes éjszakán, amikor mindenki őrá vár, nyisd meg a szívem, és szeret. A haragod nyomban múljon el, végére árazzon végre. És hogy már ő az új király, dicsőség a magasságban Istennek, békesség a jó szándékú embernek. Megszületett, köztünk van, velünk él, s velünk marad most már ezen túl, mint örökké. Saláros szedesz, vagy te halli, miféle hang? Mintha égbe zúgna harag. Ott keleten éges azért, mintha ének is hallanék. Beteljesül, nem lesz mese, mert jó, apám meséle, csodát látni még ma éjjel, szívem teve reménységgel. Mi ez való? Nem csak állok, angyaloknak szavát hallok. Jó Isten, te légy velünk, ilyen csodát még nem értünk. Isten dicsőd, mindent tehet, bűnös ember így beszélek. Angyalokat láttak, hallott, és előtt is leborulhat. Ábrahám is csak ember volt, mégis 3 angyalt látott. Mi is életünk még csodát, megláthatjuk angyal arcát. Ne féljetek, ő emberek, nektek örömet hirdetek, ma született meg a Krisztus, embereknek váltságot hoz.
Jelenkérjük, dicsérlélek, mivel csak tőle nem beszélek. Mit csináljuk, ha nem parancsodát várjuk, kérjük. Menjetek, mi Betlehemig, Jászolban, hogy kisdet, Isten fia megszületett, és tálában talált helyet. Szólni merek én is hozzá, bár ragyog az arcodon. Bár nem hittem, de most látom Istenemet, ezért áldom. Bűnös vagyok, méltatlan rá, szemem Jézus, hogy láthatná. Hogy menjünk mi, hogy induljunk, hogy Jézushoz eljuthassunk. Menjetek ti jó emberek, ajándékot is vigyetek, amit kedvel ad szívetek, s boldog lesz majd lelketek. Angyaloknak szava vezet, megtaláltam a helyet. Ó, jöjjetek ti is velünk, akkor mi el nem tévedünk. Megtaláltam a nagy királyt, hogy itt mutatok irányt. Induljatok ki, már veletek lesz Isten, ki útjaitokban bátorítson, védjen. Menjetek, menjetek, adjatok hálát, hogy megláthassátok Istennek szent fiát. Menjünk testvéreim, ne is késekedjünk. Ami kedves nekünk, azt adja a szívünk. Ami nap született egy kis fehér bárány, az az ajándékom, szeretős legyen bár. Hát én mit vihetnék, mivel kedveskedjek? Isten szent fiához mivel merészkedjek? Nincs nekem egyebem, csak egy nagy szép sajtom. Téli ellenségem, de szívesen adom. Ti boldogok vagytok, valamit már vigyetek szegénységetekből, amit csak kiteljesített. De én nem tudom, hogy mivel álljak, mit adtaték neki az Isten fiának, mivel álljak elő. Nekem csak szívem van, tele szeretettel. Istenem, jó atyám, tőlem azt fogad el, azt adom fiadnak, azt adom én neki, szíve fordulatát azzal fejezem ki. Te viszel, jó ember, legszebb ajándékot, Istennek szent fia alá azért szállod. Mindegyikünknek szívét kéri ő magának, akkor lesz jutalma váltság halálának. Isten szeretete jelent most meg testben, életek emberek örömben, békében. Hirdessetek mindig, amerre csak jártok, azt az örök csodát, amelyet most láttok. Angyalok hirdetik Krisztus születését, legyen érte hála, Istennek dicsőség. Előtűnt a fényesség, a pásztorok csendben elindultak, mind-mind kicsiny Betlehemben. Csend volt körös körül, fent a sejmeségen, 100 csillag ragyogott égi fényességben. Aludt már a nyáj, és a pásztorok mentek egyenesen arra kicsiny Betlehembe. A kicsi Jézuskát ott meg is találták, feküdt a jászolban, ahogy bepójálták. Mária és József elkolgatta óta, féltve takargatta, hogy csak majd ne fájznak. Minden pásztor csendben imádkozva nézte, kicsi ajándékát letette elébe, és térdre borulva hálákat adálnak, ők a jó Istennek, az ég s föld urának. És azután csendben elindultak vissza, a szívük boldog volt, tekintetük tiszta, mert nem mese volt az igazság, nem állott ott a betlehemi ötikus határon. Észleltek a bölcsek, s tisztességet tenni Betlehembe jöttek. Napkeleten csillag támad, csillaga egy új királynak. Azt hirdeti mindenkinek, a nagy király megszületett. Mi is azért elindultunk, csillag mutatta az utunk, a király elébe megyünk, s neki tisztességet teszünk. Íme itt van Jeruzsálem, a királyok városra. A csillag minden más lesz, itt lassan haladtóa. Barátaim, menjünk erre tovább, bátran, öreg vagyok, ugyan, de bírja a lábam. Tereink kidültek, szolgáim elhagytak, de ott van a csillag, mely előttünk
halad. Csodálatos csillag, mely előttünk halad, amely minket folyton biztató hívogat. 100 mérföldnyi utat éppen szólnak tettünk, az a fényes csillag, amit ragyog előttünk. Megyek én utána, hogy csak addig élek, s meglátom küldötét a ragyogó égben. Messze a lakom 7 országon is tud, mégis itt vagyok szívemre továbbtól, megismerni kit olyan régóta várok, s elébe borulni az égi királynak. Menjünk, ne maradjunk orsodáig Isten legyen bennünk, s tovább még segítsen. Tevünk ki is dözzön bírja a lába, meglátni a Krisztust, előle fölvágyom. Jeruzsálem városát szokatlan hír járja át. Bölcsek jönnek napkeletről, keresik az új királyt. Heródesék udvarában háborgás és kapkodás van. Jöjjenek a vándorok, mondják el, hogy mi dolog, ami őket izgatja, a messze földről fárasztja. Uram, király, itt vagyunk, tisztelettel hódolunk. Napkeleti hegyeknek hozott ide az utunk. Fényes csillag feltűnése, ünnepélyes tüntetése, eredmény ez országban megszületett új király van. Mi indultunk hamarsággal, nem tudod fárasztani. Forró nappal hűvös éjjel, csak mint szenvedünk. A csillagot követjük, az új királyt keresünk. Mondjátok meg, merre van? Hadd köszöntsük boldogan. Vár a kérdés izgató, válaszom nem megnyugtató, ám te mégis várjatok. Új királyra nem szok. Nézzük népen béneit, hát ha tudnak valamit. Jeruzsálem városát sürgős módon járja át. Írástudó főemberek, a főpapok mind jöjjenek. Keressék és kutassák, a királyat tudassák, hogy a gyermek hol lehet, ki a vándor bölcseket, oly messziről elhúzta, Izraelbe vonzotta. Összegyűjtött írás köszöntünk mindenet. Rendelkező szolgáidbe add elő kérésedet. Megfelelünk boldogan, nálunk biztosan. Mindenképp ismerjük, ami megígért Istenünk. Nem jó kedvel hívattalak ide, de ha meg kell lennie, mondjátok meg a Krisztusnak, hol kell megszületnie. Nem ő lesz-e az a gyermek, kit a bölcsek emlegettek? Nem gondoljuk, hogy a királynak ezt a városban. Szent várni a szent nélküli, annak legnagyobb idelenek, idegenen azatról, ismerek, hogy a polnak. Ám de szólja most az életben, hogy a Miklás. A Krisztus a meggyőzőnek fogja Betlehem. Írástudók, elmehettek, és szívvel csak figyeljetek, menjetek a csillag nyomán, és elérkeztek Betlehembe. Csak menjetek, barátaim, menjetek! Mindent jól megnézzetek, visszafelé hírt mondani, bejöjjetek. Jó, mi szódra vártuk, remek szívünk, indul látunk, mert az égi fényesség világba tovább indul vér irányba. Aki minket józsát és a hozott egyedülgyök által viszik fontos találkozást, készít majd az új királyon. Szeretnék majd én magam is tisztességet tenni nála. Nem megyek majd üres kézzel, Izraelnek új királya. És a bölcsek tovább mentek, Betlehemig meg sem állnak, megtalálják a jászolba, s hódolnak az új királynak. Kincseiket mind kitolják, Jézusuk elébe rakják, szeretetük szimbóluma, sok arany, könnyen mirha. Köszönjük, kis Jézus, vagy reménye, aranyal boruló jászolod, illatos közében lépett elégét, mint nagyobb király alatt a földtetőt. Fogadd el tőlem nemes rajok, előtted uram, térdelük meghagyom. Átegyél mirha, de szép ajándékok, köszönjük hát nektek, 3 királyok. Maradjatok bennünk, hisz messziről jöztök. Együtt várjuk meg a reggeli napköszöntőt. Magasztalják nagy örömmel, az ki teljes kegyelemmel, mikor aztán csendbe térve, szemükre szálljon és álljon, mennyei fény villanásra, ragyog át az esti táj, és szózat hangzik. Herodeshez ne menjetek vissza újra, gyilkos szíve szándékától ti szívetek legyen tiszta, hódolástól végeztével menjetek ti el végével. Városába kár megállni, nem fogja ő meghálálni.
vagyok, ölni akarok, becsaptak engem, bosszant a dolog, nem jöttek felé, másoktól mentek, de én azt a langyas kis Betlehemet népét, ha kell, egy szálig írtam, azt a gyermeket én el nem szaladtam. Vitézeim, fegyvert fogni, Betlehemet lerohanni, minden fiú gyermeket 2 évesnél kisebben azonnal megértek, egyet se kíméltek. Lesz az ember, ha ellent mondani nem mer, és gyilkos parancsot követni kész. Meddig jut el az ember, a környezetben ismer, és döntő bíró mások életét. 10 millió emberi lélek, milliárd gyermek élet, miért nem adták meg az esélyt? Tanulni, hinni, felnőni szépen, örömni, várni mások szívében, miért nem adták meg az esélyt? Ám de Jézus tovább legyen, hogy a földön sok jót legyen, és a megváltói erején a kereszten veszi szét. Találkozni fog majd egyszer, érte meghal gyermekekkel, s azok, akik régi éltek, könnyet és vért nem kíméltek. Ő érette odaadni, hűségüket megmutatni. Nagy királyok koronája, szemétté lesz nem sokára, de a Krisztus dicsősége állandó, és nem lesz vége. 2000 év óta elmúlt, régi királyok hatalma elmúlt. De itt a földön történjék bármi, győztesen mindig él a királyfi. Sokan nem leteltek, nem fogadják, maguktól messze elmenni hagyják, és úgy maradnak azon az éjjel, királyfi nélkül, nagyon szegényen. Csillag letűnhet, királyok múlnak, halál ködébe életek hullnak. De kézen fogva, körbeölt éjbe, kis Betlehembe megyünk feléje. Tudjuk, hogy jöjjön a földre bármi, győzve él Jézus, ő a királyfi.
Betlehem csillaga vezet három királyt, köszöntve Mária úszlott kisfiát. Karácsony este van, csend vonul a tájra, szeretett szívekben békesség hazája. Harang hangja kondul, botakart a tájon, templomban hívott, havas pusztaságon. Harangszól hívogat, zengő szép zenével, egybeolvadt hangja hívők énekével. Zölddel a fenyőfa, besétál a házba, ünnepre készült csillogó ruhában. Betlehem csillaga vezet három király, köszöntve Mária úszülött kisfiát. Adi Endre karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsonga hálaének, az én kedves kis falumban, karácsonykor magába száll minden ember szeretettel, ború földre imádkozni, az én kedves kis falumban a messziás boldogságot szokott hozni. A templomba, hosszú sorba indulnak el ifjúkének, az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lent a nagy Isten szent kegyelme súgna szállna, az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Móra László karácsony édes ünnepén. Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, legyen a templom tiszta, szent, fehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon a szívünkbe áldott akarat, ezt kösse egybe mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet. Az ember szívek örökélő őre, tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén maradj vendégünk, jóság, szeretet. It's
Mária, József és az éppen megszületett gyermek Jézus. Mi teszi ezt olyan különlegessé? Miért jönnek pásztorok Máriához és Józsefhez? És mondták, ma született a megváltó az Úr városában. Fénysugár volt ez, ragyogás az éjszaka közepén. De ki is ez a megváltó? Honnan jön? Kit akar megmenteni? Hallgassunk csak bele egy beszélgetésbe, ami hosszú idővel a mennyországban hangzott. Lehet, hogy akkor megértjük a játszóban fekvő kisgyermek történetét. 5 évvel ezelőtt mondja az atya az ő szeretett fiának. Én fiam, láttad, hogy jönnek az emberek? Igen, atyám, jelenleg nincs háború a földön. Mindenki gondoskodik magáról és a családjáról. Vízből és termésből is van elég. Csak ahogy látom, hiányzik a boldogság. Kevesen ápolnak jó kapcsolatot embertársaikkal, irigyek egymásra, apróságok miatt veszekednek. Nem a te parancsolataid szerint élnek. Igen, emiatt én is aggódom. Az emberek a saját maguk útján járnak, ami zsákutcából vezet, és ebből egyedül nem tudnak jutni. Ez igaz, az érzésük fogva tartja őket, és a veled való kapcsolat nem elég fontos számukra. Mennie kéne valakinek, hogy segíthessen rajtuk. Erre én is gondoltam. Szeretnék menni, hogy segíthessek neki. El szeretném mondani az embereknek, hogy hogyan élhetnek, és hogyan kerülhetnek oda hozzá. Tényleg menni akarsz? Ember akarsz lenni? Rengeteg visszautasításban lesz majd részed. Tudod, soha nem köteleznének erre, mert az nem az én ezért gondold meg. Barangoljunk egy kicsit vissza az időben, és nézzük meg, mi minden várna Jézusra. Először is az elején Betlehemben. Jó napot kívánok! Jó asszony, hosszú útra jövök Galileából. Van-e veledéke számukra? Sajnos nincs, minden tele van. De muszáj lefesítnem, azt hiszem a gyermekem világra jön. Igen, a feleségem nagyon kimerül. Már csak ezt hiányzott nekem ma este, szülés a házamban. Keressetek helyet máshol. De már majdnem mindenhol voltunk, nem feküdhetjük le az utcára. Ha nem találtok semmit, oda mehettek az istálóba, toljátok félre az állatokat, takarítsatok ki egy kicsit, és megügyeztek a szarmak közé. Köszönjük szépen! Vagy kicsivel később Jeruzsálemben, Heródes király udvarában. Úgy, Betlehembe kell megszületni a messiásnak. Nézzük csak, mit tudnak erről a keleti emberek. Lehet többet tudnak, mint az én írástudóim. A tisztelt keleti férfiak itt vannak. Uram, mindenkit kérdeznek a városban. Egy újszülött királyról beszélnek. És többen vannak, és máskülönben nem tettek volna meg egy ilyen hosszú utat. Hozd be őket! A gyereket megveszem magamnak, bármennyibe is kerül. Nincs szükségem újszülött királyra. Köszöntünk, Júda királya! Köszöntelek titeket, nemes férfiak. Egy gyereket kerestek, úgy hallom. Igen, pár hónapja születhetett. Tud valamit ő felségre róla? Egy csillag mutatta nekünk egészen világosan, hogy egy nagy judeai király. Ez annyira egyértelmű, ugyanakkor egyedi volt, hogy azonnal útnak indultunk erre. Nem, én nem tudok semmiről. Nem született gyerekem. Én másnak születhetnek királyi gyermekek. Igen, de ennyire egyértelmű jel az égen régóta volt. Valaminek történnek ért az országban. Emberek a városból, akik a ti régi írásaitokat ismerik, mondták nekik, hogy egyszer Betlehemben egy nagy judeai király fog születni. Utódja Dávidnak, akit szabadítónak neveznek. Ó, az lehetséges. Menjetek csak Betlehembe. Egy kis falu ez Jeruzsálem déli részében. Keressétek meg a gyereket, aztán jelentsétek nekem, akkor én is oda megyek és hódolaton fejezem ki neki. Mikor láttátok először a csillagot? Majdnem 6 hónapja. Isten segítsen, hogy az igazi gyermeket találjuk meg. Gondolni, hát nem szépen mondtam ezt. Igen, Heródes éppen még vár rá. Mész arra, hogy sok vér folyjon, csak hogy hatalmon maradjon. Egy kegyetlen ember, szívemből fáj ez, de egészen másféle ember is keresztezni fogják ugyanaz a földön. Miért kérni fogom azt a vámszerűt, Zákius, hogy tapított az embert. Jó napot! Szövetet vásároltam Hebronban. Ó, szép anyag, biztosan nagyon drága volt. Ez 4 sékelbe kerül a vámnál. Nem, az nem vegy, annyira nem értékes az a szövetek.
6 sékelért vásároltam őket, nem vehetett belőlük 4 séket vámilletékért. Egyébként már nincs is annyi pénzem. Vagy fizetsz, vagy az anyagok az enyémek lesznek. Ez átverés, panaszt fogok tenni a panosnoknak. Antoniusnál ilyen tedd csak, úgyis el fog kerülni téged. Ahhoz, szóval pénz vagy anyagok. Igen, ilyenek az emberek. Megszállotja a pénznek és a tulajdonnak. Nem érdekli őket Isten. Sokkal inkább azzal törődnek, hogy gyűjtsenek, halmozzanak, szerezzenek maguknak dicsőséget. Maradj csak a mennyben, az embereknek úgy sincs szüksége rá. És tudod, milyen közszívek tudnak lenni a katonák? Mert fognak próbálni megölni. És amúgy is jobb, ha már most tudod hinni, amúgy sem fog neked senki. Igen, a földön nem sok ember fog hinni neked, de Zákeusnál még van reménye. De tudja magáról, hogy rosszul cselekszik, és éjszakánként elég rosszul alszik, de a legtöbb ember nem fog hinni neked. Nézd meg, sokszor mit gondolnak az emberek a hitről. Kislányaim, drágám, megyünk holnap ismét Isten tiszteletre? Ó, ne, sokkal szívesebben játszom a számítógépen. Miért kell neked mindig számítógép veszni? Egész nap csak a Facebook előtt ülsz. Anya, én szeretnék menni. Örülnék, ha te velem jönnél. Gyertek, na, menjünk ismét együtt. Játszani játszhatsz egész héten. Vasárnap időt kell szakítani az Isten tiszteletre is. Ezért van a vasárnap. Persze, akkor megint kell hallgatnom azt az unalmas igét. Igen, apának igaza van. A templomban minden olyan unalmas, semmi kedvem hozzá. Az Isten tiszteletek jót tennének nektek. Igen, szerintem is. Mit jelentsen ez? Amúgy is minden jól megy nálunk. Ó, légy őszinte. Tényleg igazán boldog vagy? A stresszes mindennapjaidban nem vágysz egy kis belső békére? Neked is szükséged van Istenre. Isten, hol van ugyan már? Amikor a főnökömmel bosszúságom volt, vagy amikor anyám rákba meghalt, vagy amikor nem tudtam kifizetni a számlát, akkor hol volt Isten? A sok beszéd a megbocsátásról és a bűnről, erre nincs szükségem, és a Jézusra sincs szükségem. Nekem szükségem van rá. És azoknak, akik Jézusban hisznek, nem mindig egyszerű. Figyeljétek csak! Hé, ki ez itt? Ki ül itt a padon és olvas? Hát ez Paula. Na, mit olvasottál szépen a napsütésben? Én hát csak úgy olvasok a könyvből. Ezt a könyvet ismerem. Ez a Biblia. Igen, és? Nincs csak, ami Paulánk Bibliát olvas. Mi van benne, ami a fontos? Csak régi mesék, nem igaz? Nem, ezek olyan dolgok, amik tényleg megtörténtek. Isten elküldte az ő fiát, hogy mi letegyük előtte a bűneinket. Vagy úgy, te bűnös vagy? Igen, senki nem tartja be tökéletesen Isten parancsolatait. Tettem már olyan dolgokat, amiket most szégyellem magam. Fú, úgy érted, apró kis hazugságok, kis káromkodások és puskázások? Igen, de rosszabb az, ha valaki Isten nélkül él, és őt semmibe veszi. Te aztán jó nagy szentfazék vagy. Hé! Maradj inkább a mennyben, az embereknek úgy sincs szüksége rád. De igen, az embereknek szükségük van rám. Nélküled nem tudnak újra közel kerülni hozzám. Nélküled nem tudok megismerni és engem szeretni. Csak általad lehetnek szentek. Szeretnék menni. El akarom mondani az embereknek, hogy te mennyire szereted őket, és hogy hogyan találhatják újra a hozzávezető utat. Mert fogod látni, ők nem akarnak téged. Kiért akarod ezt tenni? Tedd értem. Tedd értem. Tedd értem. Tedd értünk. Jedes Mal, wenn ihr eine Menschen hört, ist Weihnachten. Valahányszor segítesz egy embernek, karácsony van. Jedes Mal, wenn ein Kind geboren wird, ist Weihnachten. Valahányszor egy gyermek születik, karácsony van. Jedes Mal, wenn zwei Menschen einander verzeihen, ist Weihnachten. Valahányszor két ember megbocsát egymásnak, karácsony van. Jedes Mal, wenn du versuchst, deinem Leben einen Sinn zu geben, ist Weihnachten. Valahányszor megpróbálsz értelmet adni az életednek, karácsony van. Die Botschaft von Weihnachten. Es gibt keine größere Kraft als die Liebe Gottes. Karácsony üzenete, nincs nagyobb erő Isten szeretetében.
egyik nem találja a másikat. Ha az ember mégis valakire rátalál, az nem látja meg őt, mert sötétség van. A sötétség azt jelenti elhagyottság. Amikor a barátod magadra hagyott. Amikor a szüleiddel, testvéreddel veszekszel. Amikor senki sem szeret olyannak, amilyen vagy. Amikor önmagad előtt is szégyenkezned kell. Amikor egyszerűen semmi sem sikerül. Az iskolában, a munkahelyen, a családban. Szükségünk van a fényre. Tiéd ez a fény? A fény, ami a félelmet előzi? A fény, ami a célt neked megmutatja? Ami a bőrre rávilágít? Ami téged megszabadít a magánytól? Ami leveszi a terheket? Létezik ez a fény? Az Isten világosság, és nincs benne semmi sötétség. Ő tanúbizonyságul jött, hogy bizonyságot tegyen a világosságról, hogy mindenki higgyen ő általa. Az Úr az én világosságom és üdvösségem. Kitől féljek? Az Úr az én életemnek erőssége, kitől remegjek? Amely sötétségben jár, lát nagy világosságot. Akik a halál árnyékának földében laknak, fényragyog fel fölöttük. Aki azt mondja, hogy a világosságban van, és gyűlöli az ő atyafiát, az még mindig a sötétségben van. Aki szereti az ő atyafiát, a világosságban marad, és nincs benne botálkozásra való. Ma őt ünnepeljük. A fényt a sötétségben. A fényét, világ melegét, oszd szét, ahogy írét, sosem lették. Szent ünnep, nyújtsd a lángot, dúdolj boldog dallamot, kívánj szívből szép világot, kívánj békés holnapot. Lásd a mosolyokon át a gyönyörű csodát, a szívem félő angyalát, égen földön várnak rám. Szent ünnep van, gyújtsd a lángot, dúdolj boldog dallamot, kívánj szívből szép világot, kívánj békés holnapot. Lásd a mosolyokon át a gyönyörű csodát, a szívek félő angyalát, égen földön várnak rám. Szent ünnep van, gyújtsd a lángot, dúdolj boldog dallamot, kívánj szívből szép világot, kívánj békés holnapot. Lásd a mosolyokon át a gyönyörű csodát, a szívek félő angyalát, égen földön várnak ránk. Boldog karácsony, frohe Weihnachten, Röcsún Félicit! Úgy gondolom, hogy nem csak én mondom ezt, hanem mindannyian, akik itt voltunk és hallgattuk és láttuk ezt a gyönyörű műsort, ami gyermekeinket, hogy ügyesek voltak, és a prédikációra visszatérve talán az angyalok megmozdultak, és sok-sok ajándékot hoztak nektek, sőt egy messzi távolból egy levél is érkezett, amit hallgassatok meg szeretettel. Kedves gyermekek, bizonyára, ha megkérdezem most, hogy kellene most következzen, akkor tudjátok a választ. Mi szokott ilyenkor következni? Ajándék! Igen. Most se lesz másképp, mint ahogy eddig szokott lenni. Viszont még amielőtt megkapnátok, el szeretném mondani azt, hogy kitől is kapjátok ezeket az ajándékokat, mert ma este több ajándékot is fogtok kapni. A nagyobb gyerekek és bizonyára a gyülekezet is emlékszik még Zita von Eckarstein bárónőre, aki hosszú éveken át az iskolai karácsonyra az ajándékot biztosította, elküldte az angyalait az ajándékokat. Ő időközben megöregedett, és
már 2 éve ezt a feladatot, a karácsonyesti iskolai karácsonyra az ajándékot a Múri támogatóink biztosítják, nem csak a Szentestére, ugye, ahogy mint azt tudjátok, hanem az iskolai karácsonyra is. Viszont a Gróf néni most ismét gondolt rátok, és az angyalaival nektek ajándékot küldött. Az ajándék mellett még egy levelet is küldött, amit fel szeretnék nektek olvasni, hiszen ez volt a kérése. 2016 karácsonyára a Zsoboki Betesda gyermekotthon alkalmazottainak és lakóinak, a Zsoboki iskola pedagógusainak és diákjainak. Sok-sok éve már karácsony közeledtekor leülök, hogy gondolataimat szavakba öntsem, és szívélyes üdvözletemet átadjam nektek. Most is ezt teszem. Ha visszatekintek az elmúlt évekre, el kell mondanom, hogy mindegyik karácsonynak más jelentősége volt az életemben. A legszebbek a gyerekkori karácsonyok voltak, bár a háború utáni szerény körülmények uralkodtak. Azok az ünnepek izgalmasak voltak, tele elvárásokkal. Adventi időszakban otthon mindig sokat énekeltünk és barkácsoltunk. Kis ajándékokat csomagoltunk apának és anyának. Meglepetésnek szántuk. A háború miatt el kellett hagynunk a kelet-németországi, mai lengyelországi otthonunkat, ezért minden kicsi ajándék számított. Csupán mi gyerekek menekültünk nyugat felé, a rajtunk levő ruhákkal és egy kevés élelemmel. Édesapánk Norvégiába került fogolytáborba, édesanyánk pedig orosz fogságba. Csak akkor volt lehetőségünk arra, hogy szerényen, de annál nagyobb örömmel ismét együtt ünnepeljünk, miután családunk újra egyesült. Most itt ülök, és visszagondolok azokra a gyermekkori boldog karácsonyi ünnepekre. Mindenünket elveszítettünk, az otthonunkat is, de a hangunkat, az énekeinket és az édesapánk által kitalált történeteinket sikerült megmenteni. Ma már én nem tudok nektek nagy ajándékot csomagolni. Az életkorom felemésztette az erőmet, az egészségi állapotomat, és ez nem enged meg sok mindent, de gondolatban ott vagyok veletek. A lehető legjobbat kívánom karácsonyra és az új évre. Egy rövid történetet szeretnék elmondani, egy karácsonyi történetet nektek és családjaitoknak. A 3 bölcs ember a történet címe. Egy nap, karácsony előtt egy asszony 3 öregembert látott megállni a háza előtt. Hosszú fehér szakállú volt, és látszott rajtuk, hogy már rég úton vannak. Annak ellenére, hogy nem ismerte őket, érzéseinek engedve megkérdezte tőlük, nem éhesek és nem akarnak-e bejönni a házukba. Az egyik így válaszolt, nagyon kedves öntől, de csak az egyikünk mehet be. Az ő neve Gazdagság, és rámutatott arra az emberre, aki a jobb oldalán állt. Aztán rámutatott a bal felén levőkre, és így folytatta. Az ő neve Siker. Engem pedig Szeretetnek hívnak. Most pedig gondoljátok meg, hogy kit hívtok be a hajlékotokba. Az asszony bement a házba, és elmesélte az urának, mi történt odakint. A férje nagyon megörült, és így szólt. Remek, hívjuk be a Gazdagságot. A felesége viszont megkérdezte. Nem lenne jobb, ha mégis a Szeretetet hívnánk be? Igaza van, gondolta a férje. Menj ki és hívd be Szeretetet, mint vendéget. A feleség bólintott, és kiment az emberekhez. Kint megkérdezte, ki közületek Szeretet? Kérem, jöjjön be, és legyen a vendégünk. A Szeretet bement a házba, a másik 2 pedig követte. Az asszony meglepetten fordult Gazdagsághoz és Sikerhez. Én csak Szeretetet hívtam be, ti miért akartuk bejönni? Az öreg emberek közösen válaszoltak. Ha Gazdagságot vagy Sikert hívtátok volna be, a másik 2 kint maradt volna. Mivel Szeretetet hívtátok be, a másik 2 oda megy, ahol szeretet van. Úgy gondolom, ez a történet mindig tanulságos. Nem a gazdagság, nem a szakmabeli siker, hanem a szeretet, csak egyedül a szeretet a fontos. Ne felejtsétek el, csak a felebaráti szeretet számít, csak azután jöhet a többi.
Tiszta szívből kívánok nektek kellemes karácsonyi ünnepeket, és minden elképzelhető jót a 2017-es évre. Szeretettel Zita von Eckstein. Liebe Gäste aus Deutschland, liebe Gäste aus Holland, ich möchte Ihnen auch ganz herzlich begrüßen. Ich habe gerade über die Geschichte von Schulweihnachtsgeschenke erzählt. Sie wissen auch, und die Gemeinde weiß auch, dass jahrelang die Weihnachtsgeschenke für Schulweihnachten war gesichert von Zita von Eckstein. Aber seit 2 Jahren, sie sichern uns nicht nur die Geschenke für Heiligabend, sondern auch für Schulweihnachten. Unsere Kinder heute sind glücklich. Sie haben Glück, weil Frau von Eckstein dieses Mal hat wieder an die Kinder von Żobok gedacht und sie hat auch für heute ein kleines Paket für unsere Kinder geschickt. Wir wissen genau, wie große Arbeit ist die Weihnachtspakete zum Organisieren, wie viel Arbeit steht hinter dieser Arbeit. Und deswegen sind wir Ihnen ganz herzlich, sagen wir Ihnen ganz herzlichen Dank. Und wir wünschen Ihnen auch eine frohe Weihnachten und ein gesegnetes neues Jahr für 2017. Vielen Dank. Und jetzt die Kinder, ich denke, können ihre Geschenke bekommen. Meg fogjátok kapni, gyerekek, az ajándékot, viszont Adrián szeretne még valamit mondani. Nem menjen sehová. Tényleg nem akarnám senkinek az idegrendszerét tovább terhelni. Mindig csak a gyerekek kapnak ajándékot, úgy karácsonyra. Én úgy gondoltam, hogy most kapjon az otthon is egy ajándékot, jó? Tehát nem úgy külön-külön, ez az én ajándékom, a karácsony ajándékom. Nagyon sokáig készült, nincs teljesen kész, de úgy gondoltam, ha most nem adom át, akkor ezt húsvétig sem fogom átadni. Úgyhogy fiúk, leplezzétek le ezt a valamit, fogadják. Várjál, a kettőt együtt, jó? Várjál, csináltam nekik egy ilyet. Ugye megfordítjuk, jó? Hát hiányzik róla még minta, hiányzanak róla emberek, én nagyon remélem, hogy ezt majd sikerül pótolnunk. De majd fogadjátok a sok szeretet. Meg kell mutatni. Köszönjük szépen. Mutatva még.